Amikor mi egymásra találtunk, akkor ő már több tanfolyamot is tartott, technikailag megoldotta. Tehát Gmailen keresztül küldte ki, e-mailbe a tananyagokat, online órákat tartott Zoomon keresztül, de, de szeretett volna egy kicsit tovább lépni. Megnéztük, hogy mit lehet automatizálni. Megcsináltuk az ügyfélszolgálati e-mail címet, onnantól kezdve én kezeltem ezt, tehát én küldtem ki a jelentkezőknek a jelentkezési lapokat, én gyűjtöttem be az adatokat, én vittem fel őket a felnőttképzési jegyzékbe, én követtem nyomon, hogy ki hol tart, milyen részletfizetésnél, mikor kell kiküldeni neki emlékeztető e-mailt, illetve én készítettem el a számlákat. Létrehoztam neki egy landing oldalt, ahol minden információt a képzésekről átadtunk, és ugye ott tudtak jelentkezni. És mivel Mhm. onnantól kezdve nem csak így e-mailbe jelentkeztek, hogy én szeretnék jönni a képzésre, hanem a landing oldalon keresztül, ugye ez is már mindjárt megkönnyítette a dolgunk.